Nyugodtan félrebírsz valamúzni. Mit kiabálsz? Na. Push. Mi van? Mi van? Mi? Törössük neked, bazd meg! Oda Neked félre volna állni. Amit ide félre áll! Ott volt a hely. Ott volt a hely. Ott volt a hely. Sebezd a ráját, vissza oda! Ott volt a helyed. Balra. Még csak mosogj bele a kamerába. Mosogj bele a kamerába. Rendszámos túl. Menj már faszomba!